Üdvözlök mindenkit! A második részben befejezzük nyeletérfékes orsónk karbantartására, illetve szervizelését. Az orsónk szerkezete gyakorlatilag már be van sírozva, a csapágy fog következni, illetve hozzá minden orsóban, az a legtöbb orsóban található egy hézagonó alátét sor. Ezeket gondosan ugyanúgy visszahelyezzük a fogaskerékre, majd a gördűs csapágyat, ami jelen esetben nem porvédős, ezért nagyon fontos, hogy bezsírozzuk. Nem sok sírt kell felhasználnunk, szépen ezt így kézzel, legalábbis én kézzel szoktam, a gördők közé némi zsírt jutatunk mind a két oldalról. Aztán ezt megvan, megforgatjuk egy kicsit, és visszahelyezzük a fogaskerékre. A következő teendőnk, nyeletékfékes orsóknál, ugye itt ebbe is lamellán fékezik nyeletékfékünk erősségét, amit egy csavarra lehet állítani. Nyilván ez egy új orsó, itt más teendők nincsen. Műszerolajjal, két csepp, nem több mint két csepp olajat becsepegtetünk a lamellák közé. Majd, ha összeraktuk az orsót, akkor megforgatjuk, teljesen kiengedett nyeletékfék mellett. Ha az orsónk régebbi, akkor sajnos ezeket a lamellákat el kell, hogy távolítsuk. A következő lépés a szerkezet besírozása után nyeletékfékünknek a karbantartása. Ha eltávolítottuk a kis gumit, alatta látszik egy rugó. Ez azt a célt szolgálja, hogy ne essen le az állítócsavaron. Nyilván ezt el kell távolítsuk. Egy egyszerű mozdulattal kipattintjuk, vigyázzunk, ne szálljon el. Ezáltal lejön az állítócsavar. Az állítócsavar alatt minden orsónál így van. Találhatjuk, ami összeszorítja a nyeletékfékünket. Ezt úgy tudjuk eltávolítani. Az állítócsavart teljesen kicsavarjuk. Alatta található egy szorítódugó és a csavar. Úgy tudjuk csak kivenni a lamellákat, ha az orsó teljesen felső holdpontba csavarjuk, ugyanis a tengely ilyenkor teljesen belóg a nyeletékfékbe. Ez megvan. Ennél az orsónál ez minden típusnál másképp változik. Innen lehet eltávolítani a lamellákat. A lamellákat eltávolítottuk, ki tud esni nagyon könnyen a nyeletékfék. Illetve a nyeletékfék kis fogazatú fogaskereke, amit a nyeletékfék kapcsoló kapcsol. Ebben akad meg, ezért nem tud átváltani az orsó. Ebben az esetben már beolajoztuk, de nyilván nem új orsóról beszélünk, akkor ezeket a lamellákat ugyanúgy, mint az első féknél át kell mosni, oldószeres vízzel vagy denaturált-szesszel. Higítót azt nem ajánlom senkinek, mert fel tudja oldani a lakot, bezsírozni és ugyanabban a sorrendben, hogy szétszettük, összerakni. Tehát először visszakerül a nyeletékféknek a lelke, ami tartja a tengelyt, illetve ezen a két bordázaton fut végig a fékrecsegő. Ezt addig forgatjuk, még szépen visszanyomjuk a helyére. Az megtörtént, sorrend a következő. Egy lamella. Egy fél lamella. Még egy filc lamella. Egyen esetben egy műanyag alapú lamella. És ez az utolsó, ami az elforgástól biztosítja. Visszarakjuk a rugót, és visszacsavarjuk a csavart.
kell figyelni, hogy ez normálisan könnyedén bele kell kapjon. Hát a fél oldalasan kaphatjuk bele, akkor tönkretehetjük benne a menetet, főleg egy ilyen vényekázas orsónál. Utána ez nem lehet javítani. Ha ez megtörtént, visszahelyezzük a biztosító rugót. Ezt csak vissza kell pattintani. Mert a rögzítő gyűrű visszapattintása után nincs más dolgunk, mint visszarakni a guminkat. Most a gumi az úgy néz ki, hogy most kifordítottam, hogy mindegyiknek van egy ilyen kis kiálló nyugtalása. Nyilván ennek megvan a negatívja. Az állító csavarunkon ne tudjon elforogni, célszerű ugyanoda visszarakni, ezt csak szépen visszahúzzuk rá. Megigazítjuk rajta, más dolgunk ezzel már nincsen. Ott az orsónk be van zsírozva, nincs más hátra, mint összerakni. Visszarakásnál, mint ebből esetben is, a nyeletépféknek a recsegője, az állító csavarnak a recsegője tovább kiáll, mint a ház. Most, hogy ezt ne hajtsuk el, először alátoljuk az állítócsavar alá, és utána rátesszük a házat. Szóval megfogjuk, tökéletesen végig. Megforgatjuk kézzel, vászol az orsót, nem szorul, nem akad, tehát jó munkát végeztünk. A rögzítő csavarokat visszahelyezzük. Majd a nyeletépfék karját visszarakjuk, ugyanabban a sorrendben, hogy levettük. Meghúzzuk. Jó kapcsolattól, ezzel nincs is több lépés, semmi van. Következő lépés az orsónk visszaforgálni váltó rendszere, jelen esetben ez egy tűzgöngős rendszer. Ha nincs meghibásodásra utaló jel, tehát normálisan működik, akkor bőven egy két műszerrel belecsepegtetnünk. Ezt otthon senkinek nem ajánlom, hogy szétszedje, most meg fogom mutatni, hogy miért. Egy csavarot elvállítjuk. Tehát ez egyelőre így néz ki. Itt egy kis rugó, mivel ezt a műanyagot forgatva eltolhatjuk tűzgörgőket a külső fémháznak az útjából, ezáltal visszafelé is tud forogni az orsó. Ha viszont a rugó eltolja, akkor a görgőket nem engedi csak egyetlen egy irányba mozdulni. Na most ezt levesszük. Alatta található egy csapágy, amit ugyan bezsírozhatunk, de ennél tovább én nem ajánlom senkinek, hogy tovább menjen. Vagy ha óvatosan szét lehet éppen szedni, de nagyon odafigyel. Meg is mutatom, hogy miért. Akkor ezek így néznek ki. Ebből, ha egy darab is eltűnik, akkor visszaforgál az átlag, többet sose lesz szó. A másik nagy hiba, ezt az alkatrészt fordítva is vissza lehet tenni. Tehát azért nem mindegy, hogy tesszük vissza. Mert ha ez ebbe az irányba áll, akkor az orsónk pontosan, hogy nem lesz abba az irányba tekerni, amelybe szeretnénk, csak ellenkező irányba. Ennek minden esetben ugyanúgy kell állni, hogy szétszettük. Na most az összerakásánál először behelyezzük ezt a kis műanyagot. Aztán egyesével, ez már a türelmi játék szintje, bepakolgatjuk a görgőket. Ez még. Otthon végizzük ezt a műveletet, közben én már összeraktam ezt a visszaforgásgátoló rendszert. Akkor, mint mondtam az előbb, ezt ha eltávolítjuk óvatosan, nyugodtan hagyjuk, ezt nem érdemes szétszedni. Alatt találunk egy csavart, vagy egy csapágot.
csapágyat ugyanúgy be kell zsírozni, mint a többit. Ide se kell sok zsír. Görgők közé bemenjen. Megforgatjuk párszor. Tökéletesen elég. Aztán visszarakjuk a visszafal elváltó rendszert. Ezzel óvatosan kell válni. Ha szétesik, akkor ugye ott vagyunk, ahol elkezdtük. Így. Megnézzük, hogy működteti-e. Tökéletes. Visszarakjuk rá késztesítő levezt. Csavar. Alátétet visszarakjuk. Ezzel az orsónak zsírzása gyakorlatilag be is fejeződött. Visszahelyezzük, rotorját megforgatjuk, minden rendben van, kipróbáljuk a visszaforgásbától. Tökéletes. A rotoron, amit már eltávolítottunk az első részben, biztosító alátétet visszahelyezzük. Élet a rögzítőanya. Fontos, hogy ne féloldalasra kapassuk rá, érzéssel mégis tartson. Nem lötjük a rotor, akkor tökéletes. Ennek van egy biztosító csavarja. Ezt én mindig a csavarhúzó vegyére egy kis írt rakok. Ez bőven elég, hogy megtartsa a kis csavarunkat, és vissza lehet tekerni szépen. Ezáltal biztos, hogy nem fog elfordulni a csavarunk, illetve felhaszulni. Meghúztuk az alátétet, ugyanabban a sorrendben, ahogy levettük, minden alkatrészt ugyanabban a sorrendben rakjuk vissza. Dob. Még egy nagyon fontos alkatrészét kell bezsírozunk az orsónak, az pedig a zsinórvezető görgő. A görgő szabad elválik. Nem minden esetben, de ebben az esetben találunk egy kis alátétet. Illetve a görgőt. Található benne 2 darab csapágy. Ebben a típusban nem minden orsó típusban találhatunk csapályokat. Nyilván ez egy 9 csapágyos orsó. Ezért van. Viszont ezek a csapágyok már porvédék betéttel vannak ellátva. Tovább tartósabbak lesznek ezáltal. Ezekkel sincs más dolgunk. Minimális zsír. Visszahelyezzük. Besírozhatjuk a házát is. Na most a görgőt azért fontos megfigyelni, hogy visszük le, mert hogy ez mind a 2 irányból elvileg felrakható. A legtöbb orsónál mindig a felkapókkal felé néz a szűkebbik része, tehát ahol fut a zsinór. Visszarakjuk. Második csapágy. Kis alátép. Visszarakjuk egyet. Ebbe csavarrehúzásával rögzítjük. Nagyon fontos, hogy mindent ugyanúgy rakjunk vissza, ahogy ez eredetileg volt. Ne cseréljünk fel semmit. Az orsónk ezzel tökéletesen készen van. Reméljük, hogy hozzá tudtunk járulni önökhoz, hogy otthon is elvégezhessék ezt a folyamatot. Amennyiben mégsem szeretnének önök ennyire belemenni,
az orsó karbantartásával Laguna 2D horgász nagykereskedésbe. Szívesen várjuk Önöket, és elvégezzük az egyes orsó karbantartását. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!